Sziasztok, kedves LEGO rajongók! Üdvözöllek titeket egy újabb LEGO bemutató videóban. Ma egy igazi klasszikust hoztam el nektek a Star Wars univerzumából. Nem más pedig, mint a LEGO Star Wars Microfighter készletei közül Boba Fett csillaghajója. Készlet száma 75344. Ez a szuper kis készlet 2023-ban jelent meg, és 85 darabból építhető össze. Gyertek, nézzük meg közelebbről ezt a vagány kis dobozt. Láthatjuk rajta Boba Fett ikonikus csillaghajóját akcióban. A háttérben pedig a Star Wars hangulata köszön vissza. Érdemes megfigyelni, a doboz hátterében Jabba a Hutt palotája is feltűnik a Tatooine bolygón, ami remekül idézi a Star Wars világát. 6 éves kortól ajánlott a lelkes építőknek. Már a dobozon is láthatjuk a készlethez tartozó Boba Fett minifigurát. Figyeljétek meg a részletes kidolgozását és a jellegzetes páncélzatát. Biztos vagyok benne, hogy a Star Wars rajongók imádni fogják. Na, bontsuk ki, mi rejtőzik a dobozban. A dobozban találunk egy részletes építési útmutatót és a LEGO elemeket tartalmazó zacskókat. Kíváncsi vagyok, milyen lesz ezt a kis csillaghajót megépíteni. Az építés meglehetősen egyszerűnek tűnik, hiszen ez egy Microfighter készlet. Az összeépítési útmutató 50 oldalon mutatja be az összeépítés menetét. És íme, el is készült Boba Fett csillaghajója. Nézzétek csak, milyen aranyos és részletes lett. Természetesen a pilóta fülke is nyitható, és Boba Fett minifigurája tökéletesen elfér benne. Nézzétek csak, milyen jól néz ki a hajójában. Most pedig nézzük meg alaposabban a készmodellt. Ez a Microfighter verzió tökéletesen visszaadja Boba Fett csillaghajójának jellegzetes formáját. Ott vannak a szárnyak, amik állíthatóak, így beállíthatjuk őket repülő vagy leszálló pozícióba. És ne feledkezzünk meg a 2 pöccintős kilövőről. Ezekkel lehet támadni az ellenséges csillaghajókat. A minifigura kidolgozása nagyon szép. A páncélzata részletei, a sisak festése mind nagyon jól sikerült.
Ne felejtsük el a háttérrakétáját sem, ami szintén egy ikonikus részlete a karakternek. Ez a kis figura önmagában is egy igazi gyűjtői darab lehet a Star Wars fanatikusok számára. Összességében a LEGO Star Wars Boba Fett csillaghajója egy remek kis készlet. Élvezetes, de nem túl bonyolult építési élményt nyújt. Star Wars rajongók örömüket lelhetik benne. Ami tetszett, a készlet részletes megjelenése, Boba Fett minifigura kidolgozottsága és a 5 szintűs kilövők, amik extra játék lehetőséget biztosítanak. Ha szereted a Star Wars-t és egy gyorsan megépíthető kis készletet keresel, ami ráadásul tartalmaz egy ikonikus minifigurát, akkor a Boba Fett csillaghajója tökéletes választás lehet számodra. Remélem, tetszett ez a bemutató. Ha igen, ne felejtsétek el lájkolni a videót, és feliratkozni a csatornámra, hogy ne maradjatok le a következő LEGO bemutató videókról sem. Köszönöm, hogy velem tartottatok. Találkozunk a következő videóban. Sziasztok!